Szép jó reggelt mindenkinek, innen a Börzsönyből. Most másztam fel onnan, nem tudom mennyire látszik, kicsit meredek volt, illetve valahol letértem az útról, nem találtam meg, mert az egy jelzetlen út, úgyhogy most így lett a helyzet. Van egy cuki fadarabom, ami egyrészt segített följönni az emelkedőn, és kicsit megkapaszkodni a sáros vizes faleveleken, de tulajdonképpen azért vettem magamhoz, mert mielőtt elindultam fölfelé, találkoztam egy nővel, aki elvesztette a 2 kutyáját valahol itt a hegyen. Én meg jobbnak véltem, hogy legalább egy fadarab van nálam. Nem tudom, mennyire mennék ellenük, de talán ha elhajítom, vissza hozzák. Na, szóval hétfő reggel, munka előtt gondoltam, kihasználom a lehetőséget, hogy a Hegyalja utcában lakom, és végre 3 hónap után megpróbálom megélni azt, amiért elsősorban ide akartam költözni. És hát látjátok a hátteret, ennyi. Ez kurva jó. Akarok reggel mozogni valamit, és semmi más nem kell csinálnom, mint fogni magam és kilépni az ajtón. És túrázok. Nincs egy 1,5 órás utazás, hogy ott elkezdjem, nem? Szóval most ez a tervem, hogy a hétfőim és péntek reggeleim így fognak indulni. Ez egyrészt számomra egy tökéletes meditáció. Én ennél jobban nem tudok lenyugodni, mint mikor itt kint vagyok. Hát másrészt meg tök jó kardiónak, úgyhogy ennyi. Szép napot mindenkinek!